Sziasztok, Dia vagyok! Ebben a videóban szeretném nektek megmutatni, hogyan tudtok ti is ilyen horgolt hajgumikat készíteni. Szerintem egy nagyon szuper ajándék is egyrészt, másrészt pedig tök jó, hogyha horgoltok egy pulóvert vagy egy felsőt, és marad elég fonalatok, akkor tudtok egy színben megfelelő hajgumit is készíteni hozzá. Amire szükségetek lesz, az a maradék fonalatok, illetve a fonalnak megfelelő méretű tű, esetemben ez egy 4 millis horkolótű, egy olló, egy tompa végű tű, illetve egy hajgumi. Először is horgolunk 12 láncszemet. Ez lehet több is, kevesebb is, majd elmondom, hogy miért. Most nekem a 12 az, ami bevált. Jó, és utána ezt majd félbe kell hajtanotok, úgy, hogy előtte beleteszitek a hajgumitokba, ilyen módon, így, és látjátok majd, hogy körülbelül milyen széles lesz a hajgumitoknak a díszrésze, vagy a horgolt része. Ez a szakasz itt. Nekem ez most így tetszik, természetesen ez lehetne több is, illetve kevesebb is. Nekem most viszonylag rövid a hajam, úgyhogy ez a 12 láncszem, ez pont olyan szélességet fog adni, ami számomra megfelelő. Jó, és itt pedig az első láncszembe fogunk visszamenni egy kúszószemmel. Picit nehéz, hiszen el van most itt a munkánk fordulva, illetve jól áll a munkánk, mert a hátulját kell látnunk. És egy kúszószemmel belemegyünk, majd utána horgolunk egy láncszemet, és elkezdünk körbe-körbe menni félpálcákkal. Először is megkeressük az első láncszemünket, és belemegyünk egy félpálcával. És így haladunk körbe az egészen, de mindjárt mutatom is, hogy ez hogy fog majd kinézni. Illetve elkezdjük a második, harmadik sort is, mert egyébként ez az egész ennek az ismétlése lesz. Egyedül igazából a második sor fog már egy kicsit eltérni, onnantól viszont az fog ismétlődni. Itt most ugye a kezdő láncsorunkba félpálcákat teszünk. Annyi történik. Jó, mindjárt végzek. És meg is lehet számolni egyébként, hogy hol járunk. Ugye ez volt itt az első láncszemünk. 8, 9, 10, megvan a 12. És utána egy kúszószemmel visszamegyünk az első láncszemünkbe, majd horgolunk egy láncszemet, és egy félpálcával átmegyünk a következő láncszemünknek az első szára alá. Tehát itt van a láncszemünk teteje, ugye a V formánk, és annak az első szára alá megyünk be, ráhajtjuk a fonalat, áthúzzuk a száron, és egy ismételt ráhajtással áthúzzuk mindhárom hurkon a fonalat. Tehát igazából egy félpálcát fogunk csinálni, minden egyes pálca első szárába. És ez fogja kiadni ezt a kis mintázatát a hajguminknak. Jó, de mutatom, tehát itt a következő láncszemünk, és az első szeme alá megyünk be. És így haladunk körbe-körbe, amíg el nem érjük azt a hosszúságot, ami számunkra megfelelő. Ugye minél több sort csináltok, annál gyűröttebb, idézőjelben gyűröttebb, ráncosabb lesz majd a munkátok. Ezt szépen el lehet majd egyengetni egyébként. Most az enyémek kicsit össze-vissza állnak, de alapvetően ezt kézzel tök simán lehet majd formázni. És így haladunk végéig a körünknek, aztán kezdjük előről. Innentől kezdve egyébként
már nem kell ezt, hogy kúszószemmel zárjuk, mivel úgyis körbe haladunk, és a csavarodás miatt nem fog most az látszódni, hogy te a sor melyik részén hagyod abba a végén a munkádat, nincs jelentősége, úgyhogy nem kell itt jelölgetni azt, hogy most melyik volt az első láncszemetek, meg nem kell plusz láncszemet csinálni, simán lehet csak körbe-körbe haladni a munkánkban, hogy kiadja a mintázatot, meg aztán majd elkezdődjön ez a kis gyűrődés. Nyilván ehhez azért néhány sornak meg kell lennie, de ez alakulni fog szépen. Arra figyeljetek, hogy itt azért nekem például most elfordult ez a munkám. Igen. Úgyhogy erre nagyon kell figyelni, hogy most még ez így marad, de a végén, hogy melyik irányba haladunk vele, mert nehogy a belseje legyen kívül. Nyilván akkor sem történik katasztrófa egyébként, meg az is szép, de hogyha ezt a mintázatot szeretnénk kapni, akkor azért figyelnünk kell arra, hogy ne csavarodjon el a mintázatunk. Jó, a végén pedig újra találkozunk, és megmutatom, hogy hogy tudjuk zárni a munkánkat. Itt sajnos az történt, hogy elveszett a videónak az eredeti hangja valahol az éterben, úgyhogy most így utólag mondom rá a videóra, hogy éppen mi történik. Tehát itt az a lényeg, hogy az utolsó soroknál járunk, és itt is mutatom, hogy a végén már azért elég nehéz látni, mert befele fordulnak ezek a láncszemek, hogy pontosan hova kell készítenünk a következő félpálcánkat, de ha így magatok felé fordítjátok rendesen a munkát, akkor azért kitűnik, hogy pontosan melyik a V-alakunk, és annak is melyik az első láncszeme. Jó, ha úgy érzitek, hogy elértétek a kívánt hosszúságot, akkor vágjatok le körülbelül 15-20 cm-es fonalat, amit aztán húzatok át ugye a munkátokon, és egy tompa végű tű segítségével kellene összedolgoznotok az első sorral. Itt közben lehet igazgatni már a munkánkat, hogy álljon, és igazából, ha úgy érezzük, hogy megvan az a forma, ami nekünk tetszik, akkor az első sorral elkezdjük összedolgozni. Én ezt úgy szoktam csinálni, hogy a legelső láncszemnél még a szemközti sor mindkét szára alá bemegyek, utána viszont már általában csak a külső szárakat öltöm össze. Ezt mindjárt látni is fogjátok, hogy értem. De igazából annyira sok itt az anyag, kvázi, hogy annyira nem szembetűnő, hogyha ti most mindkét szár alá mentek, vagy csak a külső, vagy csak a belső szárak alá dolgozzátok össze a munkátokat. A lényeg az, hogy össze legyen varva az első sorotok, illetve az utolsó. Jó, és ha ezzel megvagytok, akkor a maradék kis fonalatokat azt dolgozzátok el a hajgumitokban, és utána pedig igazából le is lehet vágni már a fonalat, a pici szárát, ami még kilóg, azt bele lehet dugdosni a láncszemek közé, és utána felveheti az végleges formáját a hajgumitok. Hogyha tetszett ez a videó, akkor légy szíves, nyomjatok rá egy lájkot, nagyon örülök minden kommentnek, és köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Legyen csodaszép napotok, sziasztok!